4 éve, amikor bejöttem ide a Dózsába, az első reakcióm az volt, hogy ezt azért mégsem kéne. Mert 1-2 nap az osztályban, és feltűnt, hogy mennyire más világ. Az osztály felének már akkor kialakulóban volt egyfajta egyénisége. De ráadásul egymástól nagyon különböző személyiségek, és azt hittem, hogy eluralkodik a káosz, és a végén csak egy maradhat. Most mégis itt állok, és az osztály nevében én beszélek, illetve az osztályhoz. És azt kell mondanom 4 év után, hogy 12. Zajos D. Jó volt veletek. De hogyan jött ez a 180 fokos fordulat? Mikor ezt írtam, biológia óra volt. Ezúton szeretnék elnézést kérni Benkovics tanár úrtól, akitől megtanultuk, hogy milyen jó dolog kurjantani. Valószínűleg naívan azt hitte, hogy az órai változatok jegyzetelem. Hát nem. Tudom, hogy az, de azon gondolkoztam, hogy miért mondom azt, hogy jó volt ez a 4 év. Először is azért, mert mivel nekem kell ide kiállni, mégsem mondhatok rossz dolgokat, mert egyrészt a ballagás után az osztály megválhat. Másrészt az érettségiztető tanáraim is hallják, és valószínűleg az érettségünkbe kerülne. Úgyhogy minden szép volt és jó. És ez főleg az osztály sokszínűségének volt köszönhető, és itt nem az Evelinre gondoltam. Ugyanis voltak tréfás dolgok a 4 évben. Például ott volt Norbi, a szarvasdisznó krémes. Az osztályegység bárki bármit is mondnál, mindig megvolt. Nem felejtem el azt, talán aranyban tesem, hogy amikor foci meccseken, tesi órákon buzdítottál, mindig azt mondtad, hogy ha nem lövöd be, akkor megverlek. És hogy mennyire jó csapat lettünk, az azt bizonyítja, hogy senki nem szerzett maradandó sérülést. Egységesek voltunk, hiszen minden szereplés terhét egységesen Evelin nyakára helyeztünk. Mi pedig egységesen kiálltunk minden létező felelősség alól. Aztán ott volt a szinte még nálam is kreatívabb Tész Gergely, akinek nem mertem megmondani, hogy én fogom írni a beszédet, mert a végén még jobbat írt volna. Dobó Balázsról beszéljenek a szegények. De most nem akarok mindenkit felsorolni, pedig gondoltam rátok, de nincs rá időm és kedvem sem. A lényeg az, hogy ebben az osztályban bárki megtalálta volna azt az embert, akivel megérti magát. Mert én is megtaláltam velük a közös hangot. És ez jó példázza az, hogy nem szabad, nincs értelme előítéleteket gyártani. Illetve rögtön az elején ellenszembesnek lenni, mert mindenkinek mindenkivel van egy közös pontja. És az már egy jó kiinduló pont, csak meg kell találni. Meg az alsóbb éveseket, akikre mindig fölnéztem, nem akarom mutatni az osztályokkal, de nekik is akarok valamit mondani. De ne aggódjatok, nem lesz hosszú. Osztályfőnökünk is mindig ezt mondta, hogy nem kell sokat írni, de azt a keveset írjátok le. Ilyenkor általában óra végén letettük a tollat, de csak azért, mert kicsöngettek. Bizonyára ti is próbáltatok megfelelni mindenkinek, de ez a próbálkozás valakinél megbukott. Na hát ez azért van, mert nem lehet mindenkinek megfelelni, pláne nem egyszerre. Persze vannak könnyű esetek. Például a Bélának könnyű megfelelni, csak nem szabad erőszakmentes filmről beszélni. Szeressétek a sört! De mindenkinek mégsem lehet megfelelni, akárra próbáljátok. Mert először is azt kell tisztáznotok, hogy magatoknak megfeleltek-e. Mert persze, aggódhattok esetleg attól, hogy egy-egy rossz jegynél mit fog szólni az adott tanár vagy a szülő, de felesleges. Hiszen ha belegondoltok, miután elhagyjátok ezt az iskolát, a tanárokat nem fogjátok túl sokat látni. És ők is sok diákot tanítanak, tehát nem fogják évek múlva azt mondani, hogy jaj, Kovács Pisti milyen rossz tanuló volt, meg hogy miket művel. Mert bármennyire tagadják, ők is képesek felejteni. Persze a szülőknek megfelelni is fontos, hiszen ők az útmutatók. De ezen az úton ti fogtok végigmenni, nem pedig ők. Úgyhogy az elsődleges cél előttetek mindenképpen az legyen, hogy magatoknak megfeleljetek. És ha ez megvan, akkor sok akadály már nem lesz előttetek. Köszönöm.